Sanyi, kapcsolt fel a nagy villant, légy. Van rajta van. De veszem. Hát nem jó fény. Ultramagos reménységet, de nem használt még a csipet sem. Sokkal jobb. Aranyeső, csúran cseppen, elbújok már szégyelemben. Az én szexis feleségem, szexelni sem tud én vélem, ha ne húzza az én sliccem, felbukkan egy kicsi buzgár vízszerelő, vélem akár, idő nem segít. Gyere, akkor ekkora fájkon helyet. Gyere. Mondok egy nagy merés. Gyere, így minden sanyai. Jó, megkapogjátok a ilyetet is. A mamáit. Szóval, az kirögött persze, mi? Az kirögött a másik. Érdekes. A tolla, igen, tolla, igen. Ennek nem ég, igaz? Ha meg vidám, úgyhogy jól el vagyok. Tényleg ő végén meg vidám azt jelentek. Oda néz, hogy Sevas, nagyon. Sevas. Ez van.